Az önkormányzat által létrehozott ösztöndíjrendszer részleteit a csütörtök délutáni sajtótájékoztató keretében ismertette Csubákné Besesek Andrea. Baja város alpolgármestere elmondta, az utóbbi években számos oktatási fejlesztés valósult meg a településen. A városi felsőoktatási ösztöndíjprogram is ezt hivatott erősíteni. Ez fontos lenne mindenkinek, hogy lehetőség szerint helyben tanulhasson, felsőoktatási intézménybe is. Az Eötvös József Főiskola és a Nemzeti Közszolgálati Egyetem víztudományi kara a városban található. És az a cél, hogy ösztönözzük a hallgatókat a hátrányos helyzetű, szociálisan rászoruló hallgatóknak is esélyt adva a továbbtanulásra, vagy legalábbis nagyobb esélyt adva, hogy helyben tanulhatnak tovább. A program során 10 hónapon, azaz 2,5 éven keresztül részesülhetnek 5-től 20 ezer forintig terjedő anyagi támogatásban a hallgatók. Az ösztöndíj feltétele, hogy nyertes pályázat esetén a következő tanévet is a bajai felsőoktatási intézményekben kell tölteniük a tanulóknak. A programra az állandó bajai lakhelyen rendelkező végzős középiskolás diákok, valamint a helyi felsőoktatási intézményekbe felvételt, még el nem nyert leendő hallgatók jelentkezhetnek. A pályázatot a februári jelentkezési határidő előtt írják ki, a nyertesekről pedig az önkormányzat köznevelési, ifjúsági és sportbizottsága dönt majd. A jelentkezési űrlapokat a www.bajaiönkormányzat.hu weboldalon tölthetik le az érdeklődők.